Hol vagy István király, téged magyar kívánja, szós öltözetben, te előtted sírván. Virágos kert valak, híres panónia, virága behomályosodott örvendetes napja. Magyar fiait hozzád fohászkodunk, árva maradékét, lankad napszüntelen, vitézlő karjai is nem szűnnek iszonyú, sírástól könnyei. Tündöklő csillaga, ki voltál valaha, országunk és tápja. Székesfehérvár veszéséről való história. Szegény Magyarország, már ha állhatsz lábra, sok romlás miatt, mert gyakran jutsz kárra. Minap is rabság szálla egy fiadra, Székesfehérvár jut a pogányságra. A török a sziget városnak, semmi palánkját, mert nem látá annak,
37 zászlót hamar fölhányának, katonák de belül töltésre futának. Rémült hajdúság, igen, ilyet vala, Illai András zászlót kapott vala, Batai kapusáncban futott vala, népét bíztatván török megszűnt vala. Lén mindest végig aznap az ustromlás, 27-szer lén új néptől rohanás, francúzzal elvegy töröttül nagy romlás, mindkét fél-félben lén sok kár és nagy halás. Elfogy a belől szintén vitézlő nép, elszökött s megtolt többire, mint az nép. 400, ha valaki találtaték épp, kapitány lábát meglövék, az sem épp. Én nagy fogadást ott nekik az vasa, szakállát fogá, hogy mind elbocsátja. De török szava, mint ebb ugatása, ezek azt tudák, mint igaz mondása. Hitötlen most is mindig igaz vala, monostor bástyát mind ellette vala, hadnagyok gondot nem viselnek vala, köznép bástyárul ellézegett vala. Mind így veszének többit ízlő népek, oly puszta helben kik emberkedének. Csuda, sőt inkább az, mit mivel ének, hogy egy hétig is benne lehet ének. Ezőr 600-ban s három esztendőben, az tenger mellett ezt írák versekben, egy katona rab szomorú kedvében. Kifejérvárért most is van nagy nyűgben. Szent Isten, ne hadd szegényt ott veszésben.